A közel 40 fokos kinti hőmérséklet mellett az ember nehezen tudja megállni, hogy ne hűtse azonnal sarkvidéki hőmérsékletűre a lakást. De célszerű inkább a szakemberek tanácsait követve végezni a helységek hűtését, ugyanis ezzel elkerülhetőek a komolyabb problémák, amit a túlzott klímahasználat okoz. Oda kell nagyon figyelni, hiszen tekintettel a nagy hőmérséklet változásokra hajlamosak az emberek jóval tovább lehűteni a levegőt, mint ahogy kellene. Tehát általában egy ilyen 8-10 foknál nem lehet hidegebb bent, mint a kinti hőmérséklet. A berendezés tisztítására is nagy hangsúlyt kell fektetni, hiszen különböző baktériumok és gombák telepedhetnek meg benne, amik aztán súlyos légúti fertőzést okozhatnak. Ezért, ha használunk klímát, sose felejtsük el, hogy szellőztetni is ugyanúgy kell időnként. Ezzel azt is elkerülhetjük, hogy túlzottan lehűljön a szoba. A klíma ugye keringeti a beltéri levegőt, ezért a kémiai és biológiai légszennyeződések feldúsulhatnak a belterekben, a különböző helyiségekben, és ezáltal még fokozottabban, hatványozottabban betegíthetik meg az ott élőket. A klíma direkt ízületekre sugárzó ugye, légáramlata a különböző ízületi megbetegedéseket is okozhatja. Ez főleg az autóvezetőknél, illetve azoknál fordul elő, akik direkt magukra irányítják a légáramlatot. De szemünk, bőrünk is megsínli, ha túlzásba visszük a használatát. Fontos, hogy klimatizált helységben is ugyanúgy hidratáljunk. Ha ezekre odafigyelünk, bátran élvezhetjük a hűvösebb levegőt a kánikulában is.